tudom, hogy tök király az élet, vagy minden. De én szoktam nyitogatni a számot, ezt meredten nézni mindenkire. Azok is élnek, vagy mi? Ez a korall. Ó, ez 06, nézd meg mozog. Itt a kamera. Látod? Nézd meg. Azok nézni. Nee, mooi, ifjabb pizsi. Vagy, ifjabb pizsi, mi? Pizsi! Pizsi. De nem, ott az... a kéz! Niki, olyan volt egy kéz! Téged a kéz érdekel? Ön volt egy kéz. Tényleg, hogy az volt a kéz. Jaj, de cuki. De úgy tényleg, hát a ném az érdekel téged, hogy ezért... A kéz! Nem érdekel a kéz, a halat nézd, ajánlatom. Az tényleg egy kéz, ott egy kéz. Hol kamerád lakett? Az ott egy rák, az ott. Látjuk. A húsos ujjam. Mutasd az ujjad. Fúj, ez mozognak. Az a dolga, hogy fúj, azt tényleg. Az mondom. Ez is él. Nem tudom, biztos. De ez is mozog, szerintem csak a víz. Nézd meg azokat a kis dögöket. Vannak még kis dögök, látod, azok picik. Azokat nem fog tudni felvenni. Na, vigyed be. Ott is van benne valami. Ról, nézd meg! Ez milyen rossz, jól néz ki. Meg ilyen franciával, vagy spanyol beszél. De hogy jól néz ki. Lol! Videózok. Nem, semmi. Állj már meg! Tüskét a fején. Ott is van tüskés. Tüske. Hol? Igen, már láttam, már csináltam nyugi. Az mit csinál? Az megfad, de bizonyos. Vízbe kell folytani magát. Nincs értelme eljárni. Nem akarom megölelni, köszi. Látom. Azért nem akarom megölelni. Tényleg elfelé? A hal. Dzsip. Good. Jobb szó. Dzsip. Várjál már én. Az életem legszebb dolga. Ott van még egy teknős, most ez a másik legszebb dolga. Szofra filmken a die vagy fly vagy mit tudja mi. Nem égetlek amúgy? Nem, ilyenkor. Én égőbb szoktam lenni, nem két parázni. Igen, amikor befusz egy gépházat, azt hozzáfutsz jönni. Saját. Skating with the foot. That was scary. That one's scary. So the main that one. Look at that one. Lenne cuki. Nem cuki, ez egy patkány. És mindig ez Csúnya patkány, és eltűnt a patkány a francba. Szerintem mindenki tiszta cuki. Gyere vissza, Patika. Hova tűnt a patkány? Jaj, mindjárt megyek. Tényleg, itt azok. Igen. Mi az szexi? Ugye ugrik egyet, azt rázoljuk az arcodra. Ne ugorjál rá az arcodra. Jó, mindig cuki vagy. Azok mit vakar? Jaj. Ó, de retek meleg van. Itt nagyon meleg van, és bűnös. Azt. Sziasztok! Jézusom, hova rohansz? Mindig cuki vagy. Nagyon édes. Ott is van lent. Kis dög. Fú, de retek meleg van itt. Nagyon. Hol van ez a Hogy dög? lehet Londonban kérdetek, ilyen retek? Nem tudom, de marha meleg van. Hol? Várjál, van itt valami madár is. Hol? Ott fekszik, látod Ja, a szőrét? szerintem az a lajhárnál lenne, nem? Nem, nincs itt lajnál. Gyere, itt van. Akkor azt gondolom a lajnál. Mondom én. Azok fekszenek ki. Arra madár is. Hú, apám. Ott a másik. Hol? Ott, itt, nézd csak. Elhol van né? Nézd csak, Nóra.
Itt vagyok, mi, hogy, mi, merre? És ez meg be is Ugrott ide a nyúl. Milyen nyúl? Ott van. Látom, Látom, ott van, látom most, hol van. Ezek ezt szeretik. Igen, látod. Hogy lehet ennyire gondoskodni, hogy látok? Örülj neki, mi a nyavaja ez a köd? Hát, Víztermet szerintem, ja. az előbb aztán felettünk a hajón. Én nem láttam szegény. Látom az előbb, amikor visszajöttem. Na jó. Jó, itt nem tudom. Még kis vörös farfar. Én majd agyakra fogom a kezembe és simogatni akarok. Ezeket én is. És törni és jaj, még oda is néz a kamerát. Szia. Szia, Majom. Szia, Majmi. Majmici. Ja, majd mit szépen. Isten, nagyon édes. Elruhánít. Nézd a hajat. Ó, ez nagyon édes ez a Majmici. Bocsi, Rozella, mademoiselle Juanita. Aj, a halálon is. Ja. Jó, hogy egy tuki vaj, meg akarok simogatni. I'm sorry about that, Jim. I totally forgot, mate. Sziasztok! És itt követik a izéket. Azt a mindenit. Ó, akarom. Vonz őket. Szióka. Amúgy ki be lehet hozzá őket? Szióka. Ja, elmehetek valahol beled kúszni. Nézd, hogy felállt. Szia. Hallod, ide az ember, azt az összes ide futott. Természetesen. Hát meg gondolom, tudják, hogy ők etetik. Nézd, hogy nézd. Látom, nagyon édes. Szia, te Mivel ott. azt mondja, ez is patkány, akkor már nem lenne édes? Ez nem patkány. Nézd, van kis harsá. Az ott mi a nyavaját csinál? Nem tudom, nem. Kinyúlt, mint a nem tudom mi. Te édes. Kell egy szurikáta otthonra. Nézd, hogy néz az lent. Ha, kaját akar. Hát nem szabad. Sajnálom. Nem is tudom, hogy akarok mit jelzni. Ezek figyelni a fél. Hát ez nagyon jó. Nagyon cuki. Hogy az Isten meg tudja szintje fekni. Azok hogy jönnek. Az a három úgy egymás mellett. Ez meg még mindig ott áll, hogy már oda. Egy órája nem vagyunk. Nem baj. De amúgy már itt vagyunk egy órája. Jaj! Hozzák a kaját. Hát még nem. Tudom, csak olyan azt ki. Tudom, azért mondom. Miért állítod össze? Újra meg akarom simogatni. Csak aztán meg Debrecenben is mondták, hogy nehogy megsimolsuk, mert beleharapok egy mindaz. Nem, menjünk ki. Hát, menjünk innen, de valahogy nem akarok én kapcsolódni. Ők olyan kemények, ők olyan János meg Béla, hogy ők az átkerbe randiznak. Mindjárt. Meg fogok simogatni valamit. Én is. Mindjárt. Motor az viszont a gyerekekkel. Videózok. Jó, hogy cuki vagy. Ugye belettem át. Isten,
Fine. Úristen! Jaj, de kis cukik! Nézzenek már, mennyi van a szájban. Miért állok? Nézzek minket. Nézd már azt! Igen, rossz videózom. Ja, nem macska. Cica. Nem cica. Akkor azt kirakod. Csittak. Sono protette. Vieni Jó, de ide. Nem eszed. Vagy de? You must always walk the same way. Come back. Here he comes. Here he comes. Oh. Hi. Go, cheetah. Kell tekinni? Jaj, vakarja a kezét. El is tudom. Ez innivaló. De mutogass neki. Szegény. Összezavarodott. Most mi van az életemmel? Én csak itt kapargászok. Sírok itt egész nap. Úristen, milyen vékony. Hát nem bajom. De figyelj, miért figyelj? Mozog a kígyó, azt a rohadt. Szia, kígyó. Miért tapiz mindent végül nyelvével? De azzal látom végül is. Now, unfortunately, because they bred so rapidly, they began to run out of space. They had to look for other places to hide. And that happens to be in tunnels and burrows underground where they feel most safe. And it's quite dark and narrow in there. Now, rats, like I said, are incredibly resilient little animals. They can fit into a hole about the size of a 2p piece. They can climb up vertical surfaces, no problem. As you saw, they can climb those ropes on board her ship, no problem as well. But if anybody was really worried about them, if they fell from those those ropes, they can actually swim for up to 48 hours. So they can actually just swim right back up, get up the docks again, and just do it all over again. And I think we've got one last little straggler who's kind of munching on the little leftovers of all the food that was in those warehouses. But a lot of you had some pretty disgusted reactions on your faces, and it's quite the standard, believe it or not. A lot of people don't really like rats, and I don't blame you. I didn't like them when I started. It took me 2 weeks to get over them, just to start handling them. It took 2 weeks, but there's about 120 million in the UK alone. That's almost 2 rats for every 1 person. Now I think the last one has finally made it up to the tunnel. So let's give our volunteer a nice big round of applause to help us up here. And our rats. Thank you. Now, we've got some incredible animals here at the zoo, and the next one, everybody knows it. And I'm only going to give you guys one clue, and I bet you everyone can shout out and tell me what this next animal is. This next animal has basically been made particularly famous by a certain set of car insurance commercials. Shout it out if you know what it is. Meerkats, yes, exactly. Now unfortunately I have to be mean and tell you guys that meerkats don't actually
talk or talk with Russian accents at all. They don't actually come from anywhere near Russia. They actually come from a place called the Kalahari Desert in southern Africa, where it gets about 45 degrees during the day and minus 12 at night. So in order to regulate their body temperatures a little bit better, they have to live in tunnels and burrows underground. And that is where they feel most comfortable. Now, just as I say, come and join us. Now, his job as the first meerkat out in the hole is sentry duty. Now, he can get nice and tall. Liam, you can get really tall. I've seen you do it. He can get really, really tall. There it is. Now, he leans right back, and you can actually see the curve of his back as he leans really, really far back. And he uses that tail kind of like a tripod to kind of lean back there. And what he's doing is he's looking for predators. Obviously, you guys aren't the scariest things he's ever seen, but there's hunting dogs, jackals, there's even large birds of prey that might want to eat some of his mates. Now, he has, if you look closely to his head there, he's got these dark circles around his eyes. He's built in his sunglasses, which are perfect for looking straight into the sun's glare and spotting any birds of prey that decide to be a little bit sneaky and look out for his buddies as they're foraging for food. Now, I think he's done a brilliant job looking out for his friends, so I think that's going to be enough time for him to let his little buddy Rue know it's safe to come out and search for food. Now, Rue's going to look for insects, grubs, even might take down a deadly venomous scorpion. Now, they are completely immune to scorpion venom, something that would basically kill a rabbit, paralyze a human. Basically, they're immune to it, so it doesn't really bother them. Now, they will even sometimes take down deadly venomous snakes. It just so happens I have a deadly venomous snake. It's rubber. I'm going to put that down on the stage, and let's see what he got. He's got the snake, and he's going to run up the tunnel. Rue's already there. They're going to have a nice snack today. Let's give him a nice big round of applause. Let's leave him in Rue. And we're a tough little guy. It's quite George! And I think he's decided to come out and say hello. This is George, everybody. And a nice big round of applause there, George. He's a what? A parrot. Great job, I heard it. Now, what kind of parrot is George? Does anybody know? Macaw. He's a macaw. Now, sometimes he doesn't like to relieve himself. Oh, he just squeezed one out there. He does like to poo on that back rope. We don't know why, but he relieves himself every half hour. So you don't have to worry too much about him, but I can't promise you about other birds in the zoo. So try not to look up with your mouth open. All right, when you guys go around the zoo. Now, George, like I said, comes from the rainforest of South America, and he likes to get around by flying. Now, unfortunately, as you saw there, he's got really, really large, broad wings. So it makes it really difficult in the densely packed forest, the rainforest. So he has to find another way of getting around. So what he's going to do is show you guys how he likes to get up above the tree canopy and fly around from place to place. We're going to show you how he likes to fly here. Now, he's going to do a nice long flight over the tops of your heads right now. I want you to pay attention to how he's fluffing his wings. He's got to use a lot of energy to get from point A to point B. So you know how I said that there's another way that George likes to get around, and that is to climb. He can save a lot. How incredibly cool his feet are. Basically, George has zygodact feet, which means it's different from other birds like a pigeon. He's got 2 toes facing forward and 2 toes facing backwards. He uses his feet kind of like the hands, like we would if we were going to eat with our hands. He'd bring that food closer to his beak so you can get a nice big grip on it. Things like nuts and seeds with 1 foot. Well done, George. Now, just imagine we're in the rainforest of South America and these big ropes in this amphitheater are vines. Now, George is going to show you how he likes to climb through the vines in the rainforest. Now, using those strong feet again, he can hold on upside down, no problem, and he can use that feet kind of like a grappling hook, hanging on to the vines, swinging from side to
inside as he moves around to get some of his favorite food, the nuts, seeds, fruit, all sorts of different things. He can reach some of the hardest to reach food just by doing this. Now sometimes George likes to be a little bit of a show off, so if he does this next move, let's give him a round of applause. Show everyone how strong your beak is. Now George can hang from that beak because it's so incredible. I've got loads of pictures of the penguin. That's in Denmark. They're here. They're right up against the window. Can you see me out? Can you see me out? We can put them on. I don't sneak. Itt velük bent. Fúj. De nem lenne tök oda is felülnél. De biztos már jó lenne. De most tényleg ők csak sétálnak kéne az vízbe, azt így húznak körülött a pingvinek. Ezek amúgy nem olyanok, mint a normál pingvinek. Hát nem igazán. Az a tisztábbnak néz ki. Ja. Aj, de úszni akarom. No, lecsapod. Lecsapod. Yummy. Nézd már, hogy megy. De pingvin. Milyen jó lehet pingvinek lenni. Ja, főleg ha megesznek. De hát itt. Meg akarom simogatni. Az a pingvin azóta sem megy bele a vízbe, nem mer bele menni, vagy mi? Nem tudom. Belement. Látni a sok pingvin. Milyen van innen képre? Ó, meleg van. Mehetünk? Jaj! Ott a szexuális, minden nagyon szexuális pillangók. Várja. Szexuális, az összes szexuális pillangó. Várják, közelítsünk rá a szexuális pillangókra. Ott vannak a pillangók.
Nagyon sok pillangó. Hú, hallott, kiég a szemem, felnézek. Ott egy pillangó, ott az exuális pillangó. Nézd az exuális pillangó. Kék pillangó. Wow, szexi. Ott a másik. Jó, akkor szépen lassított felvételben. Így szépen. Nem lehet látni semmi. Meg, wow, láttátok azt a szexi pillangot. Wow. Itt a kezem, és ott a pillangó. Jó, nem érdekel. Szexet, nézd a kezem. Jó, van más. Bár ott a pillangó fent vergődik. Hú, az S1. De az piszja. Na, menjünk szépen. Nézzük az exuális hajad. Szóval, olyan, mint pillangó. Ez olyan, mint amikor én videózok, meg amikor te. Az egy különbség, nézzük a pillangót. Szia pillangó. Nyílság. Ez miért nem érdekel? Niki, ne hajolj oda hozzá. Niki. Azt mondta, hogy gay. Wow. Nézd a fehére. Milyen fehér? Wow, fehér. Nem jössz? Niki, ne nyújj hozzá. Nem nyúlok hozzá, nem. De jó az ott. Az ott úgy. Na jó, adjad. Azt ez, azt az óriási pillangó. Advantage when seeking his prey because they find it very difficult to spot him up in the air, but you can also use his amazing eyesight, 7 times more perceptive than our eyes, to look down and search for his food. Now, the food for a buzzard eagle is things like sort of rabbits, hares you find in the wild, the occasional monkey species as well, and also the South American cavy. Now, if you're not familiar with that, you might be familiar with the domestic guinea pig, which is the domestic equivalent of this animal, and they use their sharp talons to catch hold of their food, being a true bird of prey. Now, he's actually only a juvenile buzzard eagle. We can tell that because he still is brown coloration, very similar to the native buzzard we have here in the UK. But after he's about 4 years of age, he actually molts the feathers out and turns this beautiful slate blue grey colour all over. So do come back and see him in a few years' time and see just how splendid these birds can be. Give him a round of applause, guys. That was Luca, our Chilean buzzard eagle. Okay. Galamb, gyere ide! Szia Galamb! Szia Galamb! Ott meg van egy tigris, meg sok ember. Szóval, szia Galamb! Hol vagy Galamb? Nincsen Galamb! Ne Galamb, megcsalsz! Gyere! Juanita, muchacho, gyere! Gyere, kérsz semmit? Gyere! Kérsz semmit? Van semmi? Gyere! Galamb! Cic! Galamb! Gap! Neki megcsált egy galamb. Nézd, hogy majd rá is közelít. Galamb! Az a galambot megcsalt. Várj, az már nem kell. Gyere, jön vissza. Martian tigers, not just Day Day. So once you've finished admiring Day Day and you make your way round through the rest of the exit, that is where you might be able to spot the Lati and female, and also our 3 very beautiful Martian tiger cubs. So Malati is mum to the cubs, and she came all the way from Perth Zoo in Australia. She's also been settling in extremely well to her new home here at Tiger Territory. And if you manage to get a look at Malati, you'll see she's quite a lot smaller and much more delicate and feminine than Day Day. She's a very beautiful female Martian tiger. Ott egy tigris. Nem tudok tudom sem. A gyerek meg ráül a tigrisre. Mi a halálnak ül rá egy szoborra? Ne ülj rá, gyerek, ne. Stop. Hogy? Gyerek, hogy. Nem, gyerek, nem ülsz rá a tigrisre. Na, jó gyerek vagy. Galambot, a galamb. Várj. Galamb. Itt még egy átkerül, és a galambot veszem.
Jó, fáradt vagyok. Nem látom a galambot. Minek sétál mindenki be a képbe? A szexi galambot veszem, ne sétál. Hogy jön le a lépcsőn? Fáradt vagyok, van még egy egész napunk, várjál. Fáj háttam. Túl sokat sétáltam. Jó, ma mindenki megunta, hogy itt jó, akkor ott a galamb, minden szép, ott a lábam, ott a láb, ott a Niki lába, ott a szexi térkép.